elég jól ismerem az emberek működését, nem átlag szinten, hanem az átlagnál sokkal jobban, és én pontosan tudom, hogy ha én hallok valamilyen emberről akinek jó képességei vannak, én nem vagyok velük ellenséges, egyikkel sem, érted? Mindenkinek megvan a helye és szerepe ezen a bolygón, neked is, mindenkinek, érted? Annak is aki nincs itt, vagy annak is aki teljesen más csinál, mindenkinek megvan a szerepe, én ezt el tudom fogadni, oké? Ami azt jelenti, hogy ha valaki mást csinál mint én avval nem leszek ellenséges, ha valaki hülyeséget csinál avval sem leszek ellenséges, mert az ő élete, ami annyit jelent, hogy az ember ha jobb állapotban van akkor erre képes. Aki ellenségeskedik mondjuk egy konkurenciával, hát gondold végig, én 91-ben már tanultam hogy a konkurenciára nem mondunk rosszat, 91-ben, az nem most volt, érted? Tehát én úgy nyertem meg a múltban versenytárgyalások tömegét, hogy én nem mondtam rosszat sose a konkurenciára, oké? Tehát miért kellene úgy működni hogy nincs konkurencia? Miért kellene? Hát az a jó ha van, mert akkor lehet versenyezni, érted? Tehát a konkurencia az csak egy versenytárs, nem vetélytárs, érted? Hát ha valaki azt gondolja hogy jobban tudja csinálni mint én, csinálja, semmi gondom nincs azzal, érted? Az ég adta világon, semmi gondom. Tehát ha valaki azt gondolja hogy ő több tudást tud adni az embereknek, csinálja, mutassa be, semmi gond nincs ezzel. Hát az lenne a jó ha lenne már a bolygón 300 millió ember aki legalább úgy tud tudást átadni mint én, érted? Az lenne az ideális, akkor ezen a bolygón már aranykor lenne, érted? Tehát nekem ez nem probléma, én azt szeretném hogy rengeteg tanító tanítsa a többséget, mert a tanítók mindig is kisebbségben lesznek. Jó, hát én azt tudom hogy az előző életemben is tanító voltam, csak nem ezen a bolygón, hanem azt is tudom hogy melyiken, úgy hívják hogy Sirius B. Na most ami annyit jelent hogy nehogy azt hitt hogy tudtam gyerekkoromban, azóta tudtam meg az elmúlt 10 év során. Tehát lényeg az hogy nekem avval semmi gondom nincs hogy például embereket nyitogatnak. Mit jelent a nyitogatás? Hogy kinyitják a rálátását az életre, érted? Tehát kinyitják, tehát az azt jelenti a kinyitás hogy az ember kinyílt arra hogy nem csak anyagi világban élünk, érted? hanem itt van egy olyan része az életünknek ami a 60%, bár itt nem úgy jelenik meg látszatra, de mégis ha megnézed önmagaddal, pároddal, szüleiddel, gyerekeddel, másokkal, munkáddal, akár pénzzel, tudás nélkül nem tudsz bánni, tudás nélkül csak elrontani tudod. Na most a tudás az nem anyag, a tudás az szellemiség, és ha egy anyaggal akarsz bánni és nem értesz ahhoz a területhez
érted? Nincs hozzá tudásod, akkor el fogod baltázni oké? El fogod baltázni ez ilyen egyszerű. Tehát nehogy azt mondd hogy szellemiség nem kell, a tudás maga a szellemiség. Az nem szellemiség hogy olyat tanulsz amit nem használsz, vagy nem használtál sose, az kidobott idő volt, meg energia, meg lehet pénz is, érted? Tehát olyat kell tudni amit az ember tud hasznosítani, és ez azt jelenti hogy olyat kell tanulni amit az ember tud hasznosítani, és csapatban sokkal könnyebb tanulni mint egyénileg. Tehát én azt láttam, meggyőződtem róla hogy sokkal hamarabb válik tudássá az a tanulás amit az emberek csapatban végeznek.